Gyökér A gyökérben erős surran, Esőt iszik, földdel él, És az álma hófehér. Föld alul a föld fölé tör, Kúszik, s ravasz a gyökér, Karja akár a kötél. Gyökér karján féreg asszik, Gyökér lábán féregül, a világ megférgesül. De a gyökér tovább éllent nem érdekli a világ, csak a lombal teli ág. Azt csodálja, táplálgatja, küldné jó ízeket, édes égi ízeket. Gyökér vagyok magam is most. Férgek között élek én. Ott készülek költemény. Virág voltam, gyökér lettem. Súlyos, sötét föld felettem, sorsom elvégeztetett, fűrész sír fejem felett. Láger Heidenau, Zagubica fölött a hegyekben. 1944. Augusztus nyolcadika Nyolcadik ekloga. Üdvözlégy! Jól bírod-e vad hegyi úton a járást, szép öregember? Szárny emelé, avagy üldöz az ellen? Szárny emel, indulat űz, s a szemedből lobban a villám. Üdvözlégy, akférfiú! Látom már, hogy a régi, nagyharagú próféták egyike vagy. De melyik? Mondd! Hogy melyiké? Náhum vagyok, Elkós városa szült, és zengtem a szót a szírni nivé városa ellen, zengtem az isteni szót, a harag teli zsákja valékén. Ismerem ősdühödet, mert fennmaradott, amit írtál fennmaradott, de a bűn mint annak előtte, s hogy mi a célja az úrnak, senki se tudja ma sem még, mert megmondta az úr, hogy a bő folyamok kiapadnak, hogy megrodjan a karmel, a básán, és a libánon dísze lehervad, a hegy megrendül, a tűz elemész majd mindent, s úgy is lőn. Gyors nemzetek öldösik egymást, s mint Ninivé úgy mesztelenül le az emberi lélek. Mit használnak a szózatok és a falánk fene sáskák, zöld felhője, mit ér, hisz az ember az állatok alja. Falhoz verdesik itt is, amott is a pötty csecsemőket, fákja a templom tornya, kemence a ház, a lakója megsül benne, a gyártelepek fölszállnak a füstben. Égő néppel az utca roham, majd búgva elájul, s fortyan a bomba nagy ágya, kiröppen a súlyos ereszték, s mint legelőkön a marhalepény úgy megzsugorodva szertehevernek a holtak a város térein. Ismét úgy lön minden, ahogy te megírtad. Az ősi gomolyból mond mi hozott most mégis e földre? A dű, hogy az ember újra s azóta is árva az ember forma pogányok hadseregében, s látni szeretném újra a bűnös várok elestét, s mint tanuszolni a kései kornak. Már szóltál. és megmondta az úr régen szavaidban, hogy jaj, a prédával teli várnak, ahol tetemekből épül a bástya. De mond, évezredek óta lehet, hogy így él benned a dű, ilyen égi, konoklobogással. Hajdan az én torszámat is érintett. Te, akár csak bölcs izajásét szénnel az úr, lebegő parazsával úgy vallatta a szívem, a szén izzó eleven volt, angyal fogta fogóval, s nézd, imhol vagyok én, hívj engem is el hirdetni igédet, szóltam utána. És akit egyszer az úr elküldött, nincs kora annak, s nincs nyugodalma. A szén az az angyali égeti ajkát, s mennyi az úrnak mond ezer év. Csak pilleidő az. Mi fiatal vagy, atyám? Irigyellek. Az én kis időmet mérném szörnyű korodhoz. Akár vacsodrú patakban gömbölyödő Kavicsot már koptat, e röpke idő is. Csak hiszed, ismerem újabb verseid, éltet a méreg, proféták, s költők dühö olyrokon, étek a népnek, és innivaló. Élhetne belőle, élni akar, míg eljön az ország, amit ígértem az ifjú tanítvány rabbi. Ki bétöltötte a törvényt, és szavainkat. Jöjj hirdetni velem, hogy már közelít az óra, már születőben az ország. Hogy mi a célja az úrnak, kérdém. Lásd! az az ország. Útra kerünk, gyere, gyűjtsük össze a népet, hozd feleséget, mes botokat már. Vándornak jó társa a bot. Nézd, add ide aztot, az legyen ott az enyém. Mert jobb szeretem a göcsörtös. Láger Heidenau. Zagubica fölött a hegyekben. 1944. Augusztus 23 -a.